Szervusztok, ez egy újabb magyar Rampage tutorial lesz. Volt egy kis kihagyás az előző epizódok közt, és ez releváns is ahhoz, hogy miért csinálom ezt az új részt, mindjárt elmondom, viszont egy kis ilyen disclaimer. Elmondtam aztán valamelyik epizódban, hogy mindig backupoljátok a munkátokat, használjátok verziókezelőt, testvérjelentéssel, bla bla bla, még egy pendrive is tökéletesre. Természetesen én nem csináltam ezt, úgyhogy sajnos az összes régi kód, amit a tutoriálokban mutattam, elveszett. Ez nem jelent igazán semmi nehézséget, csak ez egy teljesen új projekt, szóval ha kicsit más kódkiemelést láttok esetleg, meg ilyesmi, tehát ezeket a színezéseket a dolgokon, akkor ez emiatt van. Ne lepődjetek meg, hogyha magatoknak setupoltátok, akkor nyilván nálatok úgy lesz, ahogy, meg nem is biztos, hogy ti is PyCharmot használtok, de ennyi. Nos, a videó, amiért készül, az azért van, mert Rampage, sajnos nem tudom, hogy pontosan mikor, de csinált egy egészen masszív frissítést, új nyelvi elemek jelentek meg, illetve a dokumentációs oldalt is frissítették. Kicsit könnyebben megtalálhatóak dolgok, ez a oldalsó menü, itt rengeteg minden benne van, meg ilyen lenyitható menük vannak, szóval egy kicsit szerintem könnyebb kiigazodni, viszont azért meg kell szokni. Minden esetre ebben a videóban gondolkoztam erősen, hogy csillagos vagy ne csillagos legyen, de szerintem ne csillagos, mert ezek nagyon fontos és használható dolgok, és a transformokhoz van köze. Az egyik, amit meg fogunk most nézni, ez a parallel statement, illetve a második, amit meg fogunk nézni, ez a function statement. Ez mind a kettő az ATL syntaxisnak a része. Röviden, a parallel, amit csinál, az az, hogy megadunk ilyen parallel blokkokat a transformunkban, és bármi, ami ezen a két blokkon belül van, ezek párhuzamosan fognak futni. Szóval mit jelent ez? Tegyük fel, hogy valamiért akartunk csinálni olyan animációt, hogy mondjuk egy karakter sétál, és ugye mondjuk jobbról balra elmegy a képernyőn, illetve sétálás miatt ugye egy picit föl-le mozog, ahogy lépked, akkor ugye az align, vagy anchor, vagy pros propertiket manipuláltuk, és általában ugye, mivel kettőt egyszerre akartunk manipulálni, az X és Y mozgását is, ezért úgy kellett megcsinálni a warpereket, ezeket az animációkat, mint lineár, ease, stb., hogy ugye mind a két property, mind a két tulajdonság, mind a két mozgás változon egyszerre. Ez azt jelentette, hogy ha mondjuk 2 másodperc alatt sétál el a képernyő egyik feléből a másikba, viszont fél másodpercenként mozog föl le, akkor ki kellett számolni, hogy az hogy nézzen ki, hány kis másodperces, 10 másodperces szakaszokra legyen fölvágva, hogy ez működjön. Ha ezt most nem értitek, mire gondolok, mert nem tapasztaltátok ezt meg, lesz mindjárt a kódban egy példa, mutatni fogok ilyet. A parallel blokk ezt oldja meg, a doksi ki is emeli, hogy az a célja, hogy különböző parallel blokkokban különböző feladatokat hajtsunk végre. Szóval ilyen úgymond nem elvárt működést lesz belőle, hogyha két különböző parallel blokkban ugyanazt a property-t módosítjuk, mondjuk itt is az X-aligned, meg itt is az X-aligned, viszont arra, amit az előbb mondtam, hogyha két különböző fajta animációt szeretnénk párhuzamosan végrehajtani, arra tökéletes. Erre van kitalálva a parallel. Mindjárt nézzünk rá példákat. Viszont röviden a másik, a function statement, hogyha esetleg valaki úgy jött most ebbe a videóba, hogy a csillagos epizódokat már látta a Dynamic Display blokkből például, vagy akár a Creator Defined Display blokkből, ez arra ad nekünk lehetőséget, hogy átvegyük a transform fölött technikailag teljesen az irányítást. Ez azt jelenti, hogy pontosan azt fogja csinálni, amit mondunk, olyan matekát vagy olyan átalakításokat teszünk bele, amiket csak akarunk, mivel ez egy Python függvény lesz, de ez azzal jár, hogy Rampage nem fog nekünk semmit magától megcsinálni. Mire gondolok? Lesz itt két időzítőnk, ST és AT, majd belemegyünk mindjárt röviden, most csak annyit mondjuk, hogy időzítő. Szóval, hogyha hasonlóan, mint itt a paralelnél ugye egy warpert, vagy paralel nélkül is, hogyha egy warpert akartunk eddig használni, csak simán megadtuk, hogy az egy lineáris
átalakítás legyen, vagy egy ease átalakítás legyen, ease in, ease out, cubic, stb. És kiszámolt a RenPy, hogy két ilyen állapot között, például itt a nulláról, hogyha egyre szeretnénk fölmenni 1,3 másodperc alatt, akkor mondjuk 10 másodpercenként az mekkora lépést igényel. Itt nem lesz ilyenre lehetőségünk, mivel minden fölött átveszünk az irányítást, ezért nekünk kell mindent kiszámolni. Ez önmagában én nem feltétlenül mondom, hogy annyira hasznos, ha csak erre használja az ember, ugyanis erre a warperek egy sokkal jobb megoldást adnak, sokkal több lehetőségünk van, de hogyha ugye az első problémánk, amire a Parallel adja a megoldást, az az, hogy ha több propertit szeretnénk egyszerre frissíteni, akkor mi legyen, és erre volt a Parallel megoldás, hogyha valami még bonyolultabbat szeretnénk csinálni, mint a Parallel, úgy akarunk átalakításokat csinálni időzítőktől függően, akkor már szükségünk lehet ilyenre, illetve lesz még egy ennél szerintem sokkal-sokkal hasznosabb módszer, ami itt a Docshiban nincs benne, mert technikailag nem egy RenPy feature, hanem egy Python feature, de mindenképp szeretnék kitérni rá, ugyanis én úgy gondolom, hogy hihetetlenül hasznos lesz, és a csillagos epizódban mindenképp ebbe sokkal jobban bele fogunk menni ezt követően. Na, szóval nézzük meg akkor, hogy miről van szó. Először is, ugye ez egy teljesen új projekt, most csak gyorsan lefuttatom, vagy előre annyit kell látnunk, ugye, hogy az eredeti BG.ru, meg minden alapszöveg van, Eileen Happy lenne alapból megjelenítve, én már hozzátettem ezt a Walk Bounce transformot, és a Walk Bounce az pontosan ennek az elképzelése, amiről az előbb beszéltem, hogy át fog menni a képernyő egyik oldaláról a másikra 2 másodperc alatt, illetve fél-fél másodperc alatt fölmozog egy kicsit és lemozog kicsit. Ugye látjátok, meg aki kicsit jobban már ebbe benne van, tudja, hogy ez a repeat miért van itt. Én egyelőre kikommenteltem, szóval egyelőre azt fogjuk látni, hogy a Walk Bounce Transform az paralelben megpróbálja ezt a kettőt megoldani. Én most egy paralel blokkba raktam be a kettőt, és ugye ez így nem is fog működni, meglátjuk, hogy mi lesz belőle, csak szemléltetni akartam, hogy nagyon fontos, amit mondott ugye a Docsi is, hogy ezek nem ami egy paralellen belül van, azok fognak párhuzamosan futni, hanem bármi, ami ebbe a paralel blokkban van, és bármi, ami ebbe a paralel blokkban van, ezek fognak párhuzamosan futni. Szóval nem először ez, és aztán ez, hanem pontosan egymás mellett. Na nézzük meg akkor, hogy mi lesz belőle, ha ezt most launchalom. És ugye most azt láttuk, hogy átment a képernyő egyik felől a másikra, és aztán mozgott egy picit felle. Ez egy pontosan az, amit most mondtam, egy paralel blokkon belül van, szóval először ez megy le, aztán a másik. Hogyha ezt most kiegészítem úgy, ahogy kéne is lennie, hogy ezek fussanak párhuzamosan, ugye ezek a transformok, és így futtatom, akkor most látjuk, hogy egy kicsit már jobb volt, valóban elkezdődött párhuzamosan, aztán egyszer lement, visszajött, és nem ment tovább ugye a föllemozgás. Ez pontosan azért van, mert nem volt ott ugye a repeat a bounce-ban. Viszont mielőtt ezt megmutatnám, szeretném először megmutatni azt, ugyanis ez majd egy új problémát fog felvetni, szeretném először megmutatni azt, hogy ez hogy nézett volna ki akkor, hogyha nem használunk paralelt, ugye még mielőtt ez nem volt. Tegyük fel, hogy ez a két transform most nem létezik, hanem a Walk Bounce-on belül szeretnénk megoldani mindent. Ugye föl kell vennünk először a kezdőértékeket, hogy honnan indul el a transform. És ugye, itt egy kicsit már máshogy is van, de ugye mind a kettőnél itt az x nulláról indult az align, itt pedig az y pos indult nulláról, tehát először ugye a bal oldalon van fönn. És utána ugye itt van az a problémás rész, hogy az egyik animációm az 2 másodperces, ráadásul egy warperen belül van, a másik animációm az fél másodperc kétszer, ugye, tehát hogy 2 warper is van. Szóval ezeket most valahogy össze kell raknom. Ugye először tudom, hogy a 2 másodperces
transformot valahogy szét kell bontanom ugye olyan egységekre, amikkel ez a másik warper dolgozni tud. Szerencsére ugye nyilván pont olyan számokat választottam, 2 másodperc osztható fél másodperccel, és 4 lesz belőle, de nyilván, hogyha nem ilyen szép számjaink lennének, mondjuk ez 0,3 lenne, akkor már sokkal bonyolultabb, vagy kompromisszumos megoldást kell keresni, mivel 2 másodperc nem osztható 0,3 másodperccel rendesen. Először akkor tudjuk, hogy szeretnénk eljutni oda a végére az animációnak, ugye, hogy a 0-ról 1-re jut el az x-alány. Szóval az x-alányt fölvesszük így, hogy oké, ugye 0-ról indult, először, hát ugye negyed lépésekbe megy, 0,25 fél, 0,75, 1. Ok. És akkor itt van a másik animációnk, ami pedig azt csinálja, hogy először ugye 0-ról ugyanúgy fölmegy 0,2-re, aztán lemegy 0-ra. És ugye ez itt oké, fél másodperc alatt fölment, lejött, és akkor itt a másik ilyen kis gagyi része, hogy mivel sajnos a másik animációnknak még tartania kell, ezért még egyszer ezt ugyanúgy bele kell rakni. Ugye kétszer is lefut ez az animáció az idő alatt. Futtassuk most le. És valamit elrontottam. Méghozzá azt, hogy ez jobban indentálva van, mint kellene lennie, mivel ez alá tartozik. És most azt látjuk, hogy hát elindult, aztán utána ment le, föl, és a végén megállt. Szóval még mindig ugye nem repeat-el ez az egész móka. Na és akkor most nézzük meg, hogy mi van ezzel a repeat-tel. Most ha ide rakom, hogy na, még a kapszlokot is sikerült benyomni. Szóval, ha most mondom azt, hogy repeat, akkor ugye addig rendben van, hogy repeat-tel a bounce, de repeat-tel minden is, szóval ez így nem túl jó. Na és akkor térjünk vissza mostig, hogy ugyanezt szeretném megoldani, viszont ugye paralelben. Tehát most már ugyanezt a csúnyát átraktuk paralelbe, úgyhogy egy paralel blokkba a föllemozgást végezzük, és egy paralel blokkba pedig a horizontális, a vízszintes mozgást végezzük. Nézzük meg, ugye most még nincs benne a repeat, most azt kell csak tapasztalnunk pontosan, mint ami az előbb is volt, megy, hát nem teljesen ugye ezt tapasztaltuk, mert ja igen, bocsánat, mert itt 0,2, igen, ott még nem írtam át, szóval azért ment ilyen nagyon le. Na és ugye most nem volt benne az, hogy kétszer mozogjon föl le, mivel ugye csak egyszer van fölvéve ez az animáció. És most kellene nekünk, ugye, hogy belerakjuk ezt a repeatet. És ez fog most fölvetni majd mindjárt még egy problémát, illetve kettőt is. Az egyik az, hogy az egyik animációnk véget ért, viszont a másik sajnos repeaten van. Szóval ez ugye még nyilván nem egy jó megoldás. És ugye amit szeretnénk egyébként csinálni, az technikailag ez lenne, ami most gyakorlatilag ugyanaz lesz. Pontosabban nem, mert szerintem rossz helyre raktam a repeatet. Igen, a volt-ba raktam, bocsánat, a bounce helyett a repeatet. De láttuk, hogy ugyanaz van, most csak a másik irányból, szóval, hogy az egyik animáció loop volt, és a másik nem. Szóval most technikailag ugyanott vagyunk, mint az előbb. Szóval, ugye ez az, hogy ha két animációt akarunk futtatni egyszerre, akkor rendben van. Most ugye, hogyha mind a kettőt repeatelném, és tegyük fel, hogy most csináljuk meg azt, hogy ugye visszamenjen a kezdetére. Tehát elment ugye a széléig, és utána visszamegy a másik széléig, és közben fölle mozog. Akkor ez rendben van. Ez most kicsit idétlenül néz ki, de ugye most mind a két animáció technikailag jól megy. És ugye a doksiban is mind a kettő, amit paralel blokkban van, mind a kettő repeates. Ez azt jelenti, hogy a paralellel meg tudjuk oldani azt, hogy vagy mind a kettő repeatel, vagy egyik se repeatel, és akkor mind a kettő ad valamire megoldást. De sajnos itt érnek véget a limitációi a paralelnek. Olyat nem tudunk csinálni, hogy valami
egy ideig repeatel, vagy egy idő után kezd el repeatelni, vagy valami hasonló. Ugye azt még, hogy egy idő után kezd el repeatelni, azt még tudnánk, ugyanis van, most nem is tudom hol van, valahol ebben a doksik belül van, az, hogy van egy ilyen, hogy time. Szóval ha azt mondom, hogy mondjuk x-align nulláról indul el, és utána 2 másodperc múlva fog elkezdődni ez a része, azt hiszem, hogy ez így működni fog. Akkor látjuk, hogy most már fölle mozog, és aztán indult el oldalra, és megint megállt egy kicsit, mivel ugye az egész repeatel, és meg is állt. Szóval még ez se egy jó megoldás. Őszintén ezt a kombót még nem is próbáltam, szóval nem voltam benne biztos, hogy jól újra tud-e indulni. De technikailag nagyon helyes, hogy ugye nem ment bele még egyszer, mert ez a time, menjünk is át akkor, hogy mi ez a time. Ugye, aki látta már a csillagos epizódot a Dynamic Displayable-öknél, menjünk át most erre a transform funktorra, az láthatta már ezt az ST-t és AT-t. És ez a transformom, az F-transform, amit itt, bocsánat, nem, először megmutatom, hogy lehet eltörni. Szóval ez a transform funktor. Na és akkor, ahogy volt a paralel kulcs szó, amit ATL blokkba rakhatunk, úgy van az új function kulcs szó. És mit csinál ez a function kulcs szó? Ez azt jelenti, hogy és egyébként itt kéne lenni egy egyesnek, mert itt már úgy hivatkozok rá, na mindegy, szóval a function kulcs szó az azt jelenti, hogy ha definiálunk egy ilyen Python function-t, ugye egy init Python blokkban, ami átvesz ami maga a transformáció lesz, ST és AT paramétereket, akkor tudjuk használni technikailag, akkor fogjuk tudni ezt átvenni az irányítást a transform fölött ezzel a funkcióval. Egyébként ide lehetne még mást is tenni, tehát lehetne elé tenni még, mit tudom én, valamilyen ATL blokkot utána tenni, repeatelni, szóval ez lehet kombinálni másokkal, de nem kell szerintem. Na és ugye most itt van nekem ez a Simple Transform funktor, meg az a Contextual Transform funktor, amiről majd beszélni fogok, de először, hogyha csak azt mondom, hogy szeretném ugye ezt a Simple Transform funktort használni arra, hogy itt jelenítse meg, mintha azt mondanám, hogy add true center, csak add Simple Transform funktor. Akkor az fog történni, hogy eltörik, ugyanis azt mondja, hogy kéne neki még 2 argument, amit nem kap meg, és ez az ST és az AT. És nem tudom, hogy pontosan miért ezt a hibát dobja itt, mivel ugye látjátok, hogy átveszi még az ST-t és AT-t is, viszont az a probléma, hogy ez önmagában nem egy transform. Ez csak egy mezei Python function. Csak azért, mert föl tudjuk használni egy transformhoz, nem teszi önmagát transformá. Szóval ez csak annyit jelent, hogy ha használni akarjátok, akkor így kell egy tényleges transformot létre kell hozni, és ennek a function kulcsszóval bele kell tenni az ATL blokkjába. Szóval most megyünk át erre az F transform 1-re, ami pontosan ezt csinálja, akkor most már azt fogjuk tapasztalni, jobb esetben, hogy nem törik el. És most ott van full bal oldal. Na nézzük meg, hogy ez miért van. Szóval az ST és az AT, és az előbb beszéltem itt a timerről, ugye, a time kulcsszóról, és hogy miért volt tök jó, hogy nem indult el még egyszer az animáció a repeat blokkban. Na most az ST az azt jelenti azoknak a másodperceknek a száma, amennyi idő eltelt azóta, hogy a show utasítást kiadtuk. Szóval ugye amikor a time először letelt itt, még a time a 2 másodperc, előtte nem csinált semmit, utána elindult ugye ez a walk animation, repeatelt, megint ráment a time-ra, viszont akkor már több mint 2 másodperc telt el, ugye, ezért nem ment bele még egyszer ugyanabba. Ugye itt lehetne megadni több ilyet, hogy mondjuk time 1 másodperc, amíg eltelik, akkor megcsinálja itt, ami történik, és mondjuk 5 másodpercnél haladjon tovább. Ami azt jelenti, ugye, hogy
számolni tudjuk úgymond, hogy mennyi ideje van a képernyőn egy displayable. Na most az AT, vagy AT, az pedig azt jelenti, hogy tehát az ST az, ami az Eileen-hez tartozó bármilyen displayable van a képernyőn. Az AT az az, hogy mennyi ideje van az konkrét displayable, tehát az Eileen happy. Hogyha megváltoztatnám arra, hogy Eileen sad, vagy Eileen bármi más, akkor az ST tovább számol, mivel Eileen van a képernyőn, viszont a happy miatt, mivel átváltott sadre, azért az AT ez újra fog indulni nulláról. És ezeket lehet használni ugye a különböző animációkhoz. Ugye például ezt a timert nagyon egyszerűen meg lehet oldani. Azt mondom, hogy ha az ST az már nagyobb, mint 1, akkor történjen valami. De ugye mi történjen itt? Tehát, hogy hogyan csinálunk ugye konkrétan itt animációkat. Na és először csak mindjárt átérünk, mert erre lesz jó majd a contextual transform, de először nézzük meg, hogy mi van, hogyha csak ezt az X-align-t most odarakom. Csak azért, hogy lássuk, hogy így kell használni, működik. Ugye itt nem csak annyit kell kiadni, hogy X-align szóköz érték, hanem a trans, ami maga ez a f-transform 1, ennek tudjuk megadni, mintha egy objektum lenne a különböző tulajdonságait, mint például az X-align-t. És most látjuk, hogy középre került oldalról, mivel ugye az X-align-ja 0,5 lett. Ez a return pedig azt jelenti, hogy hány másodpercet várjunk legalább, amíg ez a függvény újra ki fog értékelődni. Ugye a Dynamic Display Blocknél vissza kell adni két értéket, egyszer azt, hogy mit rajzoljunk ki, ugye itt így nézett ki kb. Egyszer, hogy mit rajzoljunk ki, és aztán az, hogy hány másodpercet várjunk a frissítésig. Itt ugye ez, mivel ez nem egy displayből, hanem csak egy transform, ezért itt csak azt mondjuk, hogy mennyit várjunk, amíg újra kiértékeljük ezt a transformot. Szóval, hogyha például tudjuk, hogy 1 másodpercenként fog az animáció változni, akkor mondhatjuk azt, hogy legyen 1.0, hogyha nagyon sűrűn tudjuk, hogy változni fog, akkor legyen 0.0. Na de hogy oldanánk akkor meg egy transformációt? Tegyük föl akkor azt, hogy én ezt most 1 másodpercenként fogom frissíteni, és minden körben, ugye amikor az ST az 0, akkor szeretném ugye beállítani a kezdőértékeit a dolgoknak. trans.xalign egyenlő 0.0, ugye ez annak a megfelelője, amikor ezt ide írtam. És most szeretnénk akkor, hogy 1 másodperccel később az xalign az legyen 1. Szóval, hogyha ST az már legalább 1 másodperc, már eltelt 1 másodperc, akkor legyen ugye az xalign mondjuk most legyen 0,5. És nézzük meg akkor, hogy így mi lesz belőle. Hát, ugye megtörtént a változás, de nem volt átmenet közte. És ugye ez az, hogy itt használhattunk egy warpert, itt nem tudunk warpert használni. Megvan az időzítőnk, azt mondja Rampy, ilyen okos vagy, számold ki. És pontosan ezt is kell tennünk. Szóval nem azt csináljuk mondjuk, hogy ha már eltelt 1 másodperc, hanem hogy ha még nem telt el 1 másodperc, az ST az kevesebb, vagy pontosan 1 másodperc, akkor az X-align az legyen mindig X-align plusz, és valamilyen érték. Ugye nem adhatjuk hozzá rögtön az egészet, de tudjuk, hogy szeretnénk eljutni kb. 1 másodperc alatt ahhoz, hogy 0,5 legyen. Na és itt a probléma, hogy az ST-nek, itt megadtuk, hogy 1 másodpercenként értékelődjön ki, szóval most technikailag egy lépés lenne, és csak a 0,5-öt kéne hozzáadnunk, de akkor ugyanaz történne, mint az előbb. Viszont, hogyha azt mondom, hogy ez 0,2 legyen, 1 másodperc alatt 5-ször is értékelődjön ki, akkor mindig 0,1-et adok hozzá, ugye nullához először 0,1, aztán 0,2, aztán 0,3, stb. És mire elér 1 másodpercig, addigra szeretnénk, hogy elérjen pontosan 0,5-ig, és nézzük meg, hogy ez most hogy néz ki.
Hát megtörtént, láttuk most már több lépésben, de még mindig nem volt olyan smooth, sima animáció, mint ami lehetett volna, hogyha egy warpert használunk. Ami elég szívás. Na és itt jön be akkor a következő lehetőség, ami már nem egy ilyen rempály dolog, viszont kombinálni lehet ezt valamilyen Pythonos mechanizmussal, úgymond. Szóval, hogyha most nem a F-transform 1-et, hanem az F-transform 2-t használjuk, amiben ezt az úgynevezett contextual transform funktort raktam be. Ez technikailag nem egy függvény lesz, mindjárt meglátjuk, hogy miért írtam ide két sort is. Eznek egy speciális Python működése lesz, ez nem egy függvény lesz, hanem egy osztály. Viszont először nézzük meg, ha most csak megpróbálnánk ugyanazt csinálni, annyit lelövök előre, hogy ez a call, ez itt speciálisan azt csinálja, hogy annak ellenére, hogy ez nem egy függvény lesz, mégiscsak lehet úgy használni, mintha egy függvény lenne. Magyarul, oké, hát ide be tudtunk tenni egy függvényt, akkor ide is be tudtunk tenni egy függvényt, ugye? De hát engem ismerve szerintem már sejtitek, hogy ez valahogy el fog törni. Pontosan, és azt mondja, nagyon hasonlóan, csak a visszafele irányból, hogy hát ő neki megkapta a 3 paraméterét, trans, st, at, viszont csak egyet vesz át, ami ugye ez az object, amit itt megadtam, és ez azért van, mert ezt a fajta megoldást nem egy függvényt hozunk létre, hanem egy osztályt, egy class-t, és ezt egy class kulcsszóval lehet létrehozni, és itt az object az nem azt jelenti, hogy egy paramétert fog átvenni, ez azt fogja jelenteni, hogy úgymond ez az osztály, a object már létező Pythonos valami osztályt bővíti ki, hogy úgy mondjam, annak a leszármazottja. Na és ez miért jó nekünk akkor? Először most csak másoljunk át mindent, ami itt volt ebbe a callba, ugye mivel ez veszi át a trans-t, st-t és at-t. Mi van, hogyha ezt csak simán felülírom azzal, ami volt? Ugye most már arra számítunk, hogy működni fog, hát most már egy osztály, meghívható, stb. Jó. De még mindig sír, ráadásul most már azt mondja, hogy 4 paramétert kapott, és ez azért van, mert annak ellenére, hogy ez az osztály egy függvényként fog működni, még mindig úgy mond a hivatalos szóra az, hogy példányosítani kell. Szóval képzeljétek el, hogy míg ez önmagában is egy függvény, ez egy olyan függvény, ami fogja létrehozni nekünk a mi transformációs funktorunkat. És ez azt jelenti, hogy ezt a függvényt így meg kell hívni. Hogyha most nem értettétek, mire gondolok, akkor csak annyit jegyezzetek meg, hogy amikor def, akkor simán van, amikor class, akkor zárójellel. Na, és most már fog helyesen működni, ugye? Legalábbis, ha minden igaz. És ugye látjuk, hogy most pontosan ugyanaz történt, ezzel a ratyi mozgással eljött idáig. Szóval miért jó nekünk akkor ez az osztály? Mire való? Na most egy osztály, tehát a probléma a következő. Ugye szeretnénk megmondani azt, hogy mennyi idő telt el az előző kör óta. Viszont csak annyit tudunk, hogy most az st mennyi, és nem tudjuk, hogy mennyi volt az előző kirajzolási körben. Szóval mivel nem tudjuk, hogy mennyi idő telt el, nem tudjuk, hogy ennek az értéknek pontosan mekkorának kell lennie. Ez a 0,2 csak így, ugye nem azt szeretnénk, hogy minél gyorsabban értékelődjön ki mindig. Ugye azonnal, tehát hogy mindig rögtön frissíteni tudjam szépen az animációt képkockánként technikailag. És ezért ennek nem szabad, ugye ha ez nem nulla, akkor mindenképp tudjuk, hogy lassabb lesz az animáció. Viszont ha nulla, az azt jelenti rempálynak, hogy minél gyorsabban tudja, annál gyorsabban kiértékeli. De mennyi ez a gyors? Nem tudjuk, hogy pontosan mennyi, ami azt jelenti, hogy nem tudjuk, hogy mivel kell frissíteni az animációnknak az értékét, ahhoz, hogy tényleg olyan legyen, mintha ez egy warper lenne. Na és ezt tudjuk
megoldani, ugyanis azért contextual transform functornak neveztem ezt el, mert egy kontextust fogunk tudni letárolni. Bármit, amit csak szeretnénk technikailag, letárolhatunk magába az osztályba, és bármikor, amikor meghívom a függvényt, pontosabban amikor RenPy kiértékeli, akkor ehhez hozzá fogunk férni. Szóval ez a self, ez arra utal, hogy ez maga az osztályban lévő változó. És én ugyanúgy estének neveztem el, de ez lehetne bármi kis cica, kis kutya, amit csak szeretnénk. Én azért estének neveztem el, mert itt ugyanazt az estét fogjuk letárolni. Egy különbséggel, méghozzá azzal, hogy mielőtt ugye azt mondanánk, hogy oké, kiszámoltunk, minden véget ért a függvény, a self.st-be belerakom az estét. Ez azt jelenti, hogy mivel a végén mentettem le, a következő körben, amikor ismét kiértékelődik ez a függvény, ugye rögtön itt az első soron már az ST megkapta az ő új értékét. Eltelt valamennyi idő, viszont mivel még az elején vagyunk a függvénynek, ezért az ST, a self.st-ben az van benne, ami az előbb volt. Magyarul szeretnénk megtudni, hogy mennyi idő telt el a két kiértékelés között, ez dt, mint delta time, így szokták hívni, akkor csak azt mondom, hogy az st-ből kivonom a self.st-t. Ugye mindig az st lesz a nagyobb, mivel az a frissebb érték, az tovább számolt már az óra. És ezzel pontosan tudom, hogy mennyi idő telt el ugye két kör között. Szóval most, ha azt mondom, hogy ugye ehhez hozzáadom nem csak ezt a 0,1-et, de beszorzom dt-vel, tehát ennek a... Ez egy kicsit nehéz ezt most elmagyarázni, de ennek a 0,1, ez tegyük fel, hogy a sebességünk, és ugye az előbb láttuk, hogy pontosan 0,2 másodpercenként szeretnénk ekkorát lépni, és most a dt-vel felszorozva ez azt jelenti, hogy technikailag ennek a 2 másodpercnek annyi köze van a 0,1 mozgáshoz, mint ugye a 0,2 az a legutóbbi kör óta eltelt idő, most ez a dt a legutóbbi kör óta eltelt idő, szóval a legutóbbi kör óta eltelt időnek a saját mozgásunknak a része. Ezt most nem tudom sajnos szép, egyszerű szavakkal elmagyarázni, ez matematikában normálásnak hívják. Ez azt jelenti, hogy ki fogja nekünk technikailag számolni, hogy mennyit kell mozognunk. Egy picit lehet majd finomítani kell rajta, de ez ki fogja számolni a sima ilyen szép mozgást. Szóval, hogyha most megnézzük, most valószínűleg majd az lesz, hogy tovább fog menni a képernyő felénél, de azt így smoothan fogja tenni, vagy pontosabban nem is ment el odáig. Na és ez miért történt? Ugye az előbb, mivel tudjuk, hogy 1 másodperc alatt pontosan el tudtunk jutni idáig, így ez úgymond direkt beváltoztattuk a pozíciót. Most erre a 0,1-re inkább úgy kell gondolni, hogy ez az x speedünk, tehát ez a horizontális sebességünk, vízszintes sebességünk. És ezt gyakorlatilag mi valahogy paraméterezni tudjuk, hogy az animáció pont olyan sebességgel mozogjon, amit mi szeretnénk. Tegyük fel, hogy ezt most fölemelem 0,5-re. Ennek a 0,5-nek nincs köze ehhez a 0,5-höz, valahol volt, ezt csak most megtippeltem egy értéket, azt mondom, hogy tegyük fel, hogy legyen 5-szor olyan gyors az animáció, mint az előbb volt, ez 0,1x5. Szóval ide írom be azt, hogy x speed. És most az fog történni, hogy 1 másodperc alatt, mivel 1 másodperc után már nem folytatódik ez a rész, ugye, mozogni fog annyit oldalra Eileen, amennyit ez a x speedünknek a dt-vel normalizált változata enged. És most látjuk, hogy pont eljött középre. Ez egy jó tipp volt, valószínűleg csak sikerült ráérezni, nem tudom, de pont 1 másodperc alatt most ugye sikerült eljutnunk középre. Na, szóval ez már
egy ilyen kicsit advanced használata ezeknek a dolgoknak. Ugye még egyszer, hogy recapeljünk, onnan jöttünk el idáig, hogy először volt ugye a paralellünk, ami egy sima RAMPI által adott lehetőség, ha megtalálom most, és ez csak annyit csinál, ugye, hogy amit régen körülményesen kellett több warperrel, több paraméter tulajdonság módosítását kiszámolgatnunk, és kellemetlen volt, és kompromisszumos megoldásokat jelentett, erre most van ez a nagyon szuper paralel blokk. Ez így tök jó. Ezzel a limitációnk az, hogyha vagy egyik része sem repeat, a párhuzamosan futó animációknak vagy egyik része sem repeat, vagy az összes repeat. Olyan, hogyha az egyik az, a másik nem, az már szívás. Azt nem tudjuk technikailag megcsinálni. Ezért van, hogy ilyenkor, amikor már nem tudjuk csak a sima ATL warperekkel megoldani, akkor kell átvenni tényleg a lehetőséget, ugye egy függvénnyel a animációk kiszámolásánál. Viszont önmagában itt pontosan azért, mert RAMPI nem számol helyettünk már ilyen interpolációtnak hívják, interpolációs időegységeket, ezért ezt nekünk kell megtenni. És amikor nekünk kell megtenni, akkor láttuk, hogy volt lehetőségünk, ha valami nagyon egyszerűt csináltunk, akkor megmondjuk, hogy mennyi idő alatt frissüljön, és azzal tudunk valamilyen mateket elvégezni, viszont ez annak az árán megy, pont amit mondtam, hogy nem lesz szép. Annyira lesz szép, amennyire mi szépre tudjuk csinálni, nem fogja RAMPI helyettünk kiszámolni. És erre az én személyes megoldásom az egy ilyen kontextust letárolni, például azt, hogy mennyi volt az esté, amivel ugye ilyen szép, folyamatos, folyékony animációt tudunk csinálni, de cserébe egy kompromisszum ismét az az, hogy nem tudjuk közvetlenül megmondani, hogy igen, 1 másodperc alatt jutottál el 1-ig, hanem azt mondjuk, hogy igen, oké, amikor 1 másodperc alatt vagyunk, akkor fogjuk frissíteni valahogy az értéket, ugye, mindahogy ez a lineáris csak addig megy, amíg 1 másodperc el nem telik, és addig számolja, hogy jut el innen ide. Úgy mi most számoljuk itt kézzel, hogy jutunk el onnan oda, és úgy jutunk el onnan oda, hogy az X arányhoz mindig hozzáadunk valamit, és ez a valami az, amit itt most sebességként tudunk utalni rá, és ezt nekünk jól, hát úgymond meg kell tippelnünk, vagy papíron ki kell számolnunk, hogy milyen helyes sebesség ahhoz, hogy jól egy folyékony animációt, ugye, amit a DT-vel számolunk, frissíteni lehessen. Viszont ennek a kontextusnak nem itt van a vége, és a csillagos epizódban ebbe bele fogunk menni jobban, és nem is ilyen class-t fogunk csinálni, hanem úgynevezett higher order function-ökkel fogunk kontextust tárolni, illetve meg fogjuk nézni, hogy lehet dynamic display-ben kontextust tárolni, amikor ugyanez a probléma merülne föl, hogy tudjuk, hogy mennyi az ST most, de nem tudjuk, hogy mennyi idő telt el az előző kiértékelési kör óta. És ott fog inkább ez relevánsá válni, de itt is ugyanúgy meg lehet tenni, hogyha szeretnénk az ST mellett bármit letárolni, például tegyük fel, hogy hát itt most nem lesz rá lehetőségünk, mivel ez csak egy transform, de ha egy displayable lenne, akkor tegyük fel, hogy szeretném azt csinálni, hogy mondjuk egy szöveg a képernyőn mondjuk nem oldalra mozog, hanem nő vagy a felhasználónak az irányába, ugye egyre nagyobb lesz a betűméret, vagy tegyük, hogy ez egy credits roll, és akkor ugyanúgy mozog függőlegesen. És szeretném mondjuk azt csinálni, hogy ezeket a szövegeket mondjuk betűnként 1 másodpercenként írja ki, vagy megváltozzon valahogy a szöveg, vagy megváltozzon a betűtípusa, vagy bármi más szeretnénk csinálni, akkor lehetne csinálni egy ilyet, például egy self.text, és akkor először semmi, és akkor mindig, amikor 1 másodperc eltelik, akkor hozzáadunk még egy betűt, és akkor, tehát ennek csak az a lényege, hogy ebben a classban, ebben a kontextben bármit letárolhatunk, amit mi csak szeretnénk. Sőt, itt tudunk extra függvényeket létrehozni. Tehát ha én most nem azt szeretném csinálni, hogy itt, mert ez egy ilyen egyszerű átalakítás, és belerakom, hanem szeretném valahogy ezt a számolást kiszervezni, akkor itt létre tudok hozni
egy plusz függvényt, és akkor ezen a másik függvényen belül meg csak meghívom azt, szóval segít abban is, hogy ne legyen egy függvényünk, ami mondjuk 50-100-200 soron keresztül megy, és már hozzányúlni is nehéz, hanem szépen ki vannak szervezve különböző helyekre, ugye a logikánk. Illetve plusz egy előnye még van ennek, az pedig az, hogy mivel ez Python, ez egy Python blokk, Python kódot írunk, ezért tudunk ugye RenPy-nak az olyan részeire utalni, amikre nem feltétlenül tudnánk máshol, vagy ugye használni kéne a dollár operátort, ugye itt a kód, tehát ha itt szeretnék kódot használni, mint például a RenPy errort, vagy a RenPy pause-t, akkor azt ugye ilyen dollárjel tudom megtenni, itt mindenhez kapásból hozzáférek. Szóval például tudnék olyat csinálni, hogy nem tudom, szávpont, hogyha egy transformációt szeretnénk ezen a transformáción belül létrehozni, akkor itt lehetne olyat csinálni, hogy egy transform konstruktorral létrehozom, és aztán majd csinálok vele valamit, amit csak szeretnék. Illetve még egy, ha már ez így ide került, akkor plusz egy lehetőség, hogy hogyan teszünk bele egy ilyen function-t egy konstruktorral létrehozott transformba, és itt meg lenne itt is adva valamilyen child, de van ez a function kurz amit most már lehet használni, és akkor például megadhatnám ezt, és akkor ugyanúgy használni lehet. De ez most nem kell. Szóval a csillagos epizódban ezek bele fogunk menni egy kicsit jobban. Remélem, hogy ez érthető volt, hogy milyen problémákat oldanak meg ezek az új nyelvi lehetőségek, hogy milyen kompromisszumokat kell cserébe tenni, mennyivel lesz könnyebb vagy bonyolultabb az életünk, hogyha valamelyik megoldást használjuk egy másikkal szembe, de nagyon fontos, mindahogy mindig tudni, hogy mikor érdemes melyiket használni. Szóval nagyon csicsa és nagyon sok pozitívumot mondtam erről a contextual transformról, de ne felejtsük el, hogy még mindig, ha valami nagyon egyszerűt szeretnénk csinálni, akkor sokkal-sokkal jobb, ha csak egy darab varpert használunk. Amikor nem elég, akkor lehet nyúlni már a parallelhez, functionhöz, contextual transform faktorhoz, de egyébként mindig a megfelelő eszközt használjátok. Úgyhogy a következő epizódig akkor szervusztok!